nyugtáztam, három fő légzésvédelem mellett beadtam a vételt. Két éve készültek ezek a felvételek. Akkor a katasztrófavédelem, a mentőszolgálat és borászok közösen tartottak sajtótájékoztatót a mustgáz veszélyeiről. Balázs Gábor, a programot életre hívó szervezet vezetője azt mondta, leginkább a kistermelőket veszélyezteti ez az anyag. Ennek az alattomos gáznak egyébként, ugye, amely a szőlőnek az erjedésekor a cukorból válik ki, ugye egyrészt az etilalkohol, másrésztről pedig ugye a széndioxid, amit mustgáznak nevezünk, ez gyakorlatilag olyan gyorsan hat az emberi szervezetre, hogy ha egyedül vagyunk lent egy pincében, és tényleg telítődött a levegő, az oxigént ez az anyag kiszorítja a levegőből, észre sem vesszük azt, és nem tudunk menekülni, nem tudunk segítséget hívni. Ez pedig másodpercek alatt ájuláshoz, majd percek múlva fulladásos halálhoz vezet a legtöbb esetben. Idehaza országosan 40-50 mustgázmérgezés történik évente, ezeknek a fele pedig tragédiával zárul. Ezt már a témát jól ismerő orvos szakember mondja. Ami a fontos, hogyha észlelünk rosszul létet, észlelünk eszméletlen embert a pincébe, semmiképpen ne akarjunk önmagába segíteni. A segítség az, hogy hívjuk a 112-t, a katasztrófavédelmet, ugyanis az, hogy veszünk egy nagy levegőt és lerohanunk, segíteni sokszor kevés, azon kívül semmiféle gázárarc vagy maszk hatástalan, hiszen ezek a gázárarcok, gázmaszkok arra hivatottak, hogy a környezetben lévő veszélyes anyagokat megszűrjék, de az oxigén hiányt ezt nem tudja kivédeni, mert mindenképpen ilyen sűrített levegős légzőkészülékkel tudunk csak elmenni, tehát semmiképpen ne akarjunk saját akcióban életet menteni. Az orvos azt mondja, nem biztos, hogy a hagyományos gyertyagyújtós módszer a legjobb a mustgáz felismerésére. 8-10%-os koncentrációban már eszméletvesztést tud okozni a széndioxid, viszont a gyertyalángja csak olyan 14-15%-os koncentrációban alszik el. Tehát ezzel én nem próbálkoznék, vagy ha igen, akkor semmiképpen sem mell vagy fejmagasságban magam előtt tartva a gyertyát, hanem akkor akár egy valami tartóm vagy lapát nyérem. A szakértők szerint tehát, ha valaki hirtelen összeesik egy pincében, semmiképpen se próbáljuk magunk kimenteni. Minden esetben hívjuk a 112-t.